Pályán a 22. induló Szabó Réka körvényergében Mustang lovarddal felkészül Besúly Bojana, Alföldi Rebeka. Bánhidi Márk eredménye 47,92, 0 hibapont. Hát, hogy egy kicsit a fején nem látszik, csak közelebb megy el. Gyere, Zsán. A 23. induló Besúly Bojana Napsugár nyergében Mustang lovarddal felkészül Alföldi Rebeka Bálint Hangasára. Szabó Réka eredménye 58,14, 4 hibapont.